Az 1956-os forradalom és szabadságharc 53. évfordulója alkalmából megyeszerte megemlékezéseket tartottak a települések önkormányzatai. A 187 magazin sűsáp után Pest megye központi ünnepségére Nagykátára kísérte a megyei közgyűlés elnökét, ahol dr. Szűcs Lajos a városnak átadta az 1000 éves Pest megyét szimbolizáló emlékzászlót is. Diákok, pedagógusok, a fellépő zenekarok tagjai, képviselők, intézményvezetők, a város polgárai és 1956 számtanúi. Mind azért gyűltek össze a Nagykátai Szabadságtér megújult parkjában, hogy megemlékezzenek az 53 évvel ezelőtti eseményekről, 1956. október 23-áról. A zászlók bevonulása előtt azonban ugorjunk egy órát vissza az időben. A helyszín nem messze Nagykátától Sűsáp, ahol az ünnepi megemlékezés szintén a nemzeti lobogó bevonulásával vette kezdetét. A rendezvényen jelen volt a térség országgyűlési képviselője Cerván György és dr. Szűcs Lajos Pest megye közgyűlésének elnöke is. 1956-ban is úgy érezték az emberek, elég volt. Változás szükséges. Az ünnepségen nem csak az október 23-ai hősökről emlékeztek meg a sűsápiak. Az 1000 éves Pest megyét is ezen a napon ünnepelte a település. Az emlékzászlót a térség országgyűlési képviselőjétől, Cerván Györgytől vette át a polgármester. Ígérem, hogy ezt a zászlót Sűsáp polgára, illetve Sűsáp nagyközség önkormányzata úgy fogja őrizni, úgy olyan szeretettel fogja ápolni, mint amilyen szeretettel önök ezt adták nekünk. Köszönjük. És most vissza Nagykátára, Pest megye központi ünnepségére, ahol a himnusz után a megyei közgyűlés elnöke mondott beszédet. A magyar ember hosszú ideig elviseli a hatalom hazugságait, mondta dr. Szűcs Lajos. Csak akkor válik elviselhetetlenné, ha az ország vezetői azt akarják, hogy ne csak elviseljük, de el is higgyük azokat. Ezért a mai magyarok megértik az 56-os magyarokat. Megértjük, hogy ők csak egy rendes, átlátható, a hazugságok hálójából kiszabaduló országot akartak 1956. októberében. Egy kitartóan és biztosan fejlődő magyarságát, soha nem tagadó országot akartak, egy tetterős és emberséges hazát. Azt akarták, hogy az ország élén választott államférvi álljon, és ne politikai kalandor. Azt akarták, hogy Magyarországon a magyar ember legyen a legfontosabb, hogy nyíljanak ki a megtévesztettek és becsapottak szemei. És ezt akarták, és mi megértjük. Október 23-a eseményeiről és a szabadságharcról a Nagykátai Damjanich János Gimnázium diákjai adtak elő műsort. Aki magyar, velünk van! Belapó és Kossuth népe! Együtt megyünk kéz a kézbe! A megyei fenntartású iskola vezetője és a város szakorvosi rendelő intézetének igazgató helyettese is ezen a napon vette át a Millenniumát ünneplő Pest megye emlékzászlaját. Csak úgy, mint Nagykáta város polgármestere Kocsi János is. A zászló átadás tiszteletére 3 ágyülövést adtak le. Nagykáta város nevében az alpolgármester asszony szólt az emlékezőkhöz. Azokról a nagykátaiakról beszélt, akik a hatalom nyomása alatt külföldre menekültek, vagy a forradalomban vesztették életüket. Az államosítás sokak életerejét felemésztette. Olyan terménybeszolgáltatást írtak elő a falvakban, amely teljesíthetetlen volt. Így aztán a gazdálkodók, a parasztok sorra szégyentáblára kerültek. Menekült az országból, ki merre tudott. Aki helyt állt volna, azt kitelepítették. Szilágyi István emlékében. Az ünnepségen felolvasták mindazok nevét, akik 1956. október 23-án életüket vesztették Nagykátán. Emlékükre fáklyákat és mécseseket gyújtottak a diákok. A képviselők, az intézmények előjárói, nagykátai polgárok és az áldozatok hozzátartozói koszorúkkal rótták le tiszteletüket.